Sziasztok! Ebben a videóban egy olyan témával fogunk foglalkozni, amely mind a nyelviskolai, mind a magánoktatás során az egyik legnagyobb kihívást jelenti a tanulók számára, ez pedig a hallásértés, és főleg akkor, hogyha brit beszélők szövegét kell megérteni. Tehát egyrészt nagy probléma, hogy a nyelvvizsga felkészítő anyagok jó része is ugye brit anyanyelvi beszélők által lett rögzítve, illetve hogyha pedig munkatársaid között brit anyanyelvi beszélők vannak, ugye akkor az is egy nagy kihívást tud jelenteni. Úgyhogy ebben a videóban most J.K. Rowlingtól hoztam egy nagyon érdekes interjút, és ugye ezt fogjuk hallgatni, és közben pedig itt nyitok egy Word dokumentumot, ahol pedig majd kiírom ugye, hogy mit hallunk, és ugye felhívom majd a figyelmeteket azokra a pontokra, amelyekre érdemes figyelni. Jó? Úgyhogy kezdünk is akkor neki. Ugye itt megkapja az első kérdést, describe your creative process, vagy meséljen az alkotási folyamatáról. Jó? Na, hallgassuk. I see it as there's a lake, and Okay, I see it as there's a lake. Jó? Szóval azzal kezdi, hogy ugye ad egy hasonlatot, hogy I see it as there's a lake, ugye, hogy van egy tó. there's a lake. We'll start there. És akkor itt már mindjárt azt mondja, there's a lake. Jó? Ugye itt nem fogjuk azt mondani, hogy there is a lake. Jó? Tehát ugye ez az első nagyon fontos dolog, amire figyelni kell, hogy a szóvégi találkozásoknál ugye összevonódnak a szavak. Ugye egyrészt itt van a there is, there's, de utána az összes többi is úgy jön, mintha egy szó lenne. There's a lake. Jó? És amire még itt nagyon kell figyelni, hogy ugye a legtöbb brit akcentus úgynevezett non-rócik, tehát nem pörgetik az R betűt. Szóval nem lesz az, hogy there. Jó? Tehát ilyen nincs. There's a lake. Ezt tulajdonképpen nem halljuk. Jó? There's a lake. There's a lake. Jó? Úgyhogy ez nagyon fontos jellemzője a brit akcentusoknak. Menjünk tovább. And there's a shed, and I think the shed more properly. And there's a shed. Jó? And there's a shed. Jó? Tehát ugye van a tó, meg ugye van egy fészer, egy kis lomos, vagy valami, ugye kis műhely. Jó? There's a shed. And there's a shed. Ugye itt megint nem halljuk az R betűt, és ugye az is az összevonódik teljesen. There's a shed. Jó? Hallgassátok meg, milyen gyorsan mondja. Should be called a workshop, but I. Pillanat. And there's a shed. There's a shed. Jó? Tehát ennyit hallunk. There's a shed. Jó? Tehát összevonás és R betű kiesik. There's a shed. Hát persze tudnunk kell nyilván azt is, hogy mit jelent maga a shed, de akkor így. Ugye ez is egy fontos része természetesen a folyamatnak, hogy ismerni kell a szókincset. Jó? Oké, menjünk tovább. And I think the shed more properly should be called a workshop, but I. Egész hosszú mondat. And I think... Mindjárt visszamegyünk egy picit. And there's a shed, and I think the shed more properly should be. And I think the shed more properly... And I think the shed more properly... Egy másodperc, behozom ide. Jó. And I think the shed more properly... Called a workshop. Pillanat. And there's a lake. We'll start there. And there's a shed, and I think the shed more properly should be called a workshop, but I. Should be called a workshop. Jó? Ugye itt mondja, hogy tulajdonképpen ugye helyesebb lenne, ugye úgy gondolom, hogy helyesebb lenne
ugye ezt a kis fészert, kis lomost ugye egyfajta műhelynek nevezni, jó? I think the shed more properly should be called a workshop. Ugye itt is, mert még idáig úgy meg vagyunk, hogy I think the shed. És itt a properly-ből ugye már kimaradnak az R-betűk, jó? Tehát properly. Ugye ez, amiről beszéltünk, hogy non-rhotic, tehát ugye nem ejtik az R-et, jó? Properly. Jó, tehát ez a mondat is nagyon gyorsan hangzik el. And there's a shed. And I think the shed more properly should be called a workshop. But Should be called a workshop. Jó, ugye itt sincs R. Jó, workshop. I always call it a shed in my head. I always call it. Jó, pillanat. I always call it a shed in my head. Jó, tehát ugye én mindig egy ilyen kis fészeres, vagy fészerként gondolok rá, de ugye egyébként egy műhely. Jó, I always call it. Always. Itt is nincs a magyar V, ugye a W az ugye nem egyezik meg a magyar V-vel, az a V. I always call it a shed in my head. Jó? Tehát ez is egy jellemző. So, the lake is where stuff just comes up out of. So the lake is, visszajövünk még egy picit ide. But I always call it a shed in my head. So, the lake is where stuff just comes. The lake is where stuff just come. So, the lake is where stuff just comes up out of. Comes up. Jó. Out of. Ugye a tóból jönnek ki a dolgok. Ugye tulajdonképpen majd azt a metaforát használja, hogy a tó ugye az ötletek forrása, és a műhelyben pedig ugye dolgozni kell rajtuk, tovább kell őket fejleszteni, jó? So the lake is where stuff. Ugye stuff, mint ugye cucc, mint dolgok, jó? So the lake is where stuff just comes up, jó? Tehát ugye onnan jönnek az ötletek. Jó? And I've always imagined that there's something living in that lake. Okay. And I've always imagined that there's something living in that lake. Jó? Ugye mindig úgy képzeltem el, hogy valami lakik vagy él a tóban. Jó? Ugye itt sem halljuk azt, hogy I have, hanem I've always imagined. Jó? Stuff just comes up out of. And I've always imagined that there's something living in that lake. That there's something living in that lake. Jó? That there's something living in that lake. That chucks me things. It just throws things. That lake that chucks me things. Jó, tehát ugye a csak, hát ugye ezeket is jó ismerni, ezek ilyen, hát nem mondom, hogy szlengek, inkább ilyen hétköznapi kifejezések, jó? Ugye így ugye feldob dolgokat. Chucks me things, ugye, ami mondjuk így hozzám vág dolgokat, jó? Things up at me that I catch, and then I take them in. That I catch things. That I catch. Jó, tehát amiket ugye elkapok, és ugye aztán használok. In the shed, and I work on them. And I take them in the shed, and I take them in the shed. Jó, tehát ugye utána átviszem őket a műhelybe. And I work on them. Jó, és aztán utána meg elkezdek rajtuk dolgozni. Jó? Tehát ugye most tulajdonképpen négy fontos dolog. Jó, most nem megyünk tovább. Az első ugye brit akcentusoknál,
hogy nem ejtik az R-et úgy, mint a magyarban. Jó, tehát erre figyeljünk. There's a lake. Nincs there. Ezt nem halljuk. There's a lake. Aztán ugye nagyon fontos a szókincs fejlesztés. Ugye tudnunk kell, mi az a shed, mi az a properly, mi az a workshop, stb. Jó? Összevonások, jó? There's a lake. Ugye nincs there is. I've always. Jó, tehát nincs I have always. I've always. Jó? Ugye ez is nagyon fontos. A negyedik pedig, hogy ahogy látjátok, ugye nyilván élő szóban nincsenek feltétlenül lezárva mondatok. Vagy legalábbis ugye valami még közbeszúrásra kerül, tehát visszatérünk hozzá, egy másik gondolat belefolyik, jó? Tehát ugye erre is figyelnünk kell. Jó, tehát így most első körben ez a 4 dolog. Nincsenek az R betűk, nagyon sok összevonás van, ugye szókincset kell fejlesztenünk, és ugye az élő beszédnek hogy mondjam, folyékonyságához hozzá kell szokni. Ugye ott nem lesznek lezárt gondolatok feltétlenül mindig. Jó? Úgyhogy elsőre ennyi, köszönöm a figyelmeteket, és legközelebb folytatjuk. Sziasztok!